Ismert emberek, akik személyes érintettségük miatt vállalták, hogy a nyilvánosság előtt beszélnek egy nehéz témáról, szeretteik elvesztéséről. Mások mellett Dobó Kata, Csányi Sándor és Barabás Éva, a Fókusz műsorvezetője is csatlakozott a Hospice Alapítvány kampányához. Mindannyian arról beszélnek a kisfilmben, hogy nekik mit jelent méltósággal elbúcsúzni, és miért értékes minden együtt töltött perc. Minden perc értékes. Ez az a mondat, amelyet a kisfilm szereplői sokszor ismételnek. Az alkotók szavanként állították össze, mindegyiket más mondja. Minden perc értékes. A filmben ismert emberek beszélnek egy sokszor tabunak számító témáról, az elmúlásról, és arról, hogy számukra mit jelent méltósággal elbúcsúzni. Mindent meg kell tenni azért, hogy valójában az élet minden perce értékes legyen. És ezt persze mindenki akkor érzi át leginkább, amikor a saját környezetében történik valami visszafordíthatatlan folyamat. Virágcserepek a terem közepén nárciszokat ültettek bele, mint ahogy nárciszokat ültettek néhány héttel ezelőtt iskolás gyerekek is a Margit-szigeten. Az alapítvány így szeretné a kicsiknek is megmutatni, hogy ahogy elmúlás van, úgy születés is, mint ahogy abban is segítenek, hogyan dolgozzák fel szerettük elvesztését. Egy ember nem létezik egy magában, azért vagyunk, hogy közösségben éljünk, szerető nagy családban, és a halál hozzánk kötődik, ahogy a születés is. Együtt vagyunk az elején is, meg a végén, miközben persze sok mindennel egyedül küzdünk meg. Magyarországon évente 34 ezer ember hal meg rákos betegségben, de a betegeknek csupán egy negyede kap hospice ellátást. A leginkább ellátott betegek azok inkább a városokban vannak, ez is természetes, de országosan is fejlődött nagyon, nagyon nagyot ez. Több mint 60 ellátó otthonápoló csoport van, és 200 ágy az ország területén, ahol ilyen módon hospice ellátásban részesülhetnek a betegek. Az alkotók ezzel a filmmel minél több emberhez szeretnék eljuttatni az üzenetet, hogy merjenek segítséget kérni az élet egyik legnehezebb időszakában.